Lucas Carvalho a második emeletre vezető márványlépcső tetejéről figyelte magányos kúriáját. A híres műalkotásokkal díszített fehér falakon visszatükröződött a nagy ablakokon beáramló napfény. A hely szépsége azonban nem tudta elfedni a szívét betöltő ürességet. Az őt körülvevő pompa, a pompás szobák és a fényűző berendezés már csak a boldogság távoli visszhangja volt. Úgy érezte magát, mintha a saját életének fogja lenne. Mindened megvan, Lucas. Miért vagy még mindig ilyen elégedetlen? Tűnődött hangosan, mintha magától a háztól várná a választ. De a kastély, a csöndes és impozáns, nem hozott vigaszt. Kisétált az erkélyre, ahol a tenger illata keveredett a gondozott kertek illatával, és egy merész gondolat támadt az agyában. Mi lenne, ha kimerészkednék, hogy hétköznapi emberként éljek, távol ettől a sok felszínességtől? Az ötlet, hogy szerelőnek álcázza magát, kockázatos volt, de Lucas úgy érezte, radikális változásra van szüksége. Meg akarta érteni a világot a gazdagság és a túlzások buborékján kívül. Egy tervvel a fejében úgy döntött, hogy elmegy egy helyi szervizbe, ahol remélte, hogy olyan emberekkel találkozik, akik nem ismerik őt, és akik új perspektívát kínálhatnak neki az életről. Másnap Lucas aprólékosan felkészült. Felvett egy kopott pólót, egy farmert és egy sapkát, amely eltakarta ápolt haját. Amikor a tükörbe nézett, alig ismerte fel a férfit, akit látott. Lucas, a szerelő, ezt a nevet választotta magának, és az új utazás megkezdésének gondolata egyszerre izgatta és rémítette. Amint megérkezett a műhelybe, olaj és benzinszag szállta meg az orrát, ami újdonságként hatott rá. A bejáratnál tétovázott, és figyelte a szerelőket, akik szorgalmasan dolgoztak az emelőkkel felemelt autók alatt. Izzadt, koncentrált arcuk távol állt attól, amihez ő hozzászokott. Egyikük, egy robosztus, széles mosolyú férfi felemelte a fejét, és rábámult. Ki maga? Kérdezte Marcos, a műhely tulajdonosa gyanakvó arckifejezéssel. Még sosem láttalak errefelé. Lucas vagyok, egy új szerelő a környéken, válaszolta, és próbált magabiztosnak tűnni. Munkát keresek, és úgy hallottam, maga a legjobb. Marcos továbbra is figyelte őt, felmérve az őszinteséget a szemében. Hát, nem könnyű errefelé. Ha hajlandó vagy feltűrni az ingujjadat és keményen dolgozni, akkor talán van esélyed. De nekem olyas valaki kell, aki tényleg tudja, mit csinál. Készen állok a tanulásra. Mondd meg, mit kell tennem, mondta Lucas, és a szíve hevesen vert. Tudta, hogy ez az esélye, hogy beilleszkedjen, hogy valami nála nagyobb dolog részévé váljon. A nap előre haladtával Lucas nehezen illeszkedett be az új környezetbe. Nehezen értette meg a gépészeti szakzsargont és a mások számára egyszerűnek tűnő feladatokat. Nevetések és ugratások között kezdett barátkozni a többi szerelővel, köztük Carlosszal, egy fiatalemberrel, aki feladta álmát, hogy művész legyen, hogy segítsen eltartani a családját. Nehéz, de ilyen az élet. Nem igaz, így mondta Carlos, miközben egy autó kerekét igazgatta. Azt teszed, amit tenned kell. És a végén mindannyiunknak megvan a maga története. Lucas figyelmesen hallgatta, és egyre jobban megérintették a férfiak küzdelmei és reményei. Rájött, hogy olyan emberek veszik körül, akik a nehézségek ellenére örömöt és bajtársiasságot találnak az apró dolgokban. A beszélgetés természetesen folyt, és Lucas hamarosan e csoport részének érezte magát. Új és furcsa érzés kerítette hatalmába, a megkönnyebbülés és a hála keveréke. Pontosan ott volt, ahol lennie kellett, még egy közönséges szerelő álcájában is. Lucas elhatározta, hogy megtanulja az igazi életet, távol a kúria túlkapásaitól. Ahogy belépett a műhelybe, egy teljesen más környezetbe csöppent, mint amihez hozzászokott. A szerszámok csattogásának hangja, az olaj és a benzin erős szaga, valamint a helyiséget hideg árnyalattal megvilágító fénycsősűrű, vibráló légkört teremtett. Emlékezett arra, amikor gyerekkorában nyaranta a nagyapjának segített a garázsban,
de semmi sem hasonlított ahhoz a valósághoz, amit most megtapasztalhatott. Lucas zsírtól maszatos kézzel próbált hozzászokni a nehéz rutinhoz. Intenzív nap volt, és küzdött az izmaiban felgyülemlő fáradtsággal. A műhelyben végzett munka kimerítő volt, és úgy tűnt, minden egyes érkező autó nem csak mechanikai problémákat, hanem egy történetet is hozott magával. Figyelte a többi szerelőt, a koncentrált tekintetüket, ahogy dolgoztak, és csodálat és némi kellemetlen érzés keverékét érezte. Annyira különböztek tőle, és azon tűnődött, vajon képes lesz-e beilleszkedni ebbe az új világba. A nap végén, amikor a pihenőhelyen egy régi székben ült, Lucas hallotta, hogy Marcos hangja visszhangzik a műhely falaiból. Megoldást kell találnunk. Egyre csak jönnek a számlák, és egyre jobban aggódom Anna miatt. Tanulni akar, de abból, amit itt keresek, nem tudom, hogyan fogok boldogulni. Nem tudom, hogyan fogok boldogulni. Lucas megfordult, hogy jobban hallja. Marcos hangja súlyos volt, és az arcán az aggodalom árnyéka vonult végig. Marcos, minden rendben van? Úgy látom, aggódsz, kérdezte, és próbált lazának tűnni, de a kíváncsiság felemésztette. Marcos felsóhajtott, kezével végig simított zilált haján. Ilyen az élet, Lucas. Kidolgozod a beld, és a végén úgy tűnik, nem marad semmi. Anna arról álmodik, hogy orvos lesz, de azzal, amit itt keresek, inkább azért küzdök, hogy ételt tegyek az asztalra, mint bármi másért. Ezek a szavak olyan módon érintették meg Lucast, amire nem számított. Ránézett Marcosra, aki mindig is olyan erősnek és határozottnak tűnt, most pedig kiszolgáltatottnak tűnt a sebezhetőségében. De te megteszel minden tőled telhetőt, igaz? Ez sokat számít, Marcos próbált vigasztalni. A számolás nem fizeti az iskoláját, haver. Én csak jobb jövőt akartam neki biztosítani, válaszolta Marcos, és a hangjában nyilvánvaló volt a csalódottság. Lucas szorítást érzett a mellkasában, amikor meghallotta ezt a vallomást. Olyan valóság volt ez, amellyel még sosem nézett szembe közvetlenül. A szerencséje mindig megvédte őt a kétségbeeséstől és a mindennapi túlélésért folytatott küzdelemtől. Miközben Mark beszélt, Lukács elkezdett elmélkedni az életéről. Mindene megvolt, amit a pénz nyújtani tudott, de úgy érezte, csapdába esett egy buborékban. Nem tudom, milyen ez a küzdelem, vallotta be, inkább magának, mint Marcosnak. De arra gondolok, hogy talán szem elől tévesztettem azt, ami igazán számít. A kettejük közötti párbeszéd folytatódott, és Lucas kezdett rájönni, hogy az igazi gazdagság az emberi kapcsolatokban, a közös küzdelemben és a jobb jövő reményében rejlik. Bűnösnek érezte magát, hogy a vagyona olyan akadály, amely elszigetelte őt a mások által tapasztalt valóságtól. Mark szavai visszhangoztak az elméjében, és rájött, hogy nem csak azért van ott, hogy a mechanikáról tanuljon, hanem azért is, hogy megértse az emberi kapcsolatok értékét. Ha bármiben segíthetek. Kezdte Lucas tétován, de Marcos félbeszakította. Lucas, nem akarom, hogy emiatt aggódj. Ilyen az élet, és azzal kell beérnünk, amink van. Az egyetlen dolog, amit tehetek, hogy keményen dolgozom, és mindent megteszek a lányomért, mondta határozottan, de Lucas észrevette a szavai mögött rejlő törékenységet. Ezek az őszinteséggel teli beszélgetések megváltoztattak valamit Lucasban. Erkölcsi dilemmában találta magát, szembesült új barátai kemény valóságával, és kezdett rájönni, hogy az életében bekövetkező igazi átalakulás nem csupán külső változásokból, hanem önmagának és az általa kiépített kapcsolatok értékének mély megértéséből fakad. Lucas alkalmazkodott a műhely valóságához, elmerült egy olyan világban, amely addig távolinak és szinte felismerhetetlennek tűnt. A szünetekben, amikor a szerelők egy rögtönzött asztal körül gyülekeztek, kíváncsiság és csodálat keverékével figyelte. A köztük lévő bajtársiasság kézzelfogható volt, és a nevetés visszhangzott a teremben, ami ellentétben állt a nyomasztó csenddel, amely áthatotta a kastélyukat. Szóval, Carlos, milyen volt a fiad előadása az iskolában?
kérdezte Márkusz mosollyal, amely felragyogtatta fáradt arcát. Ó, a fiam művész! Olyan képet rajzolt, amely elragadta a tanárát. Azt mondta, tehetséges. Válaszolta büszkén Carlos, ide nem tudom, hogy lesz-e belőle valami. A lényeg az, hogy boldog, nem igaz? Lucas figyelmesen hallgatta, és egyre jobban beleélte magát azoknak az embereknek a történeteibe, akik a mindennapi küzdelmeik ellenére is találtak okot a mosolyra. Ő, aki mindig is anyagi javakkal körülvéve élt, kezdett rájönni, hogy az igazi gazdagság a közös élményekben és az útközben kialakított kapcsolatokban rejlik. Mi van Anával, Márkusz? Még mindig orvos akar lenni? Kérdezte Carlos, témát váltva, de ugyanolyan izgatottan. Igen, keményen tanul, hogy bejusson a főiskolára. Szeretném, ha jobb élete lenne, de a dolgok nehézkesek. A műhely, nos, tudod, hogy van ez, válaszolta Márkusz, és a szemében tükröződő aggodalom elárulta, milyen kihívásokkal kell szembenéznie. Lucas érezte, hogy összeszorul a szíve, amikor meghallotta Mark szavait. Az apa felelősségének súlya elgondolkodtatta a saját életéről. Olyan önző volt, amikor a személyes kiteljesedésre törekedett, miközben mások nagyobb álmok felé törekedtek. A kontraszt éles volt, és hirtelen a szerencse, amely mindig is áldásnak tűnt, páncéllá változott, amely elszigetelte őt mindattól, ami igazán számított. Márkusz, ha Anna művész akarna lenni, támogatnád őt? Így kérdezte Lucas, többet akart megtudni új barátja mentalitásáról. Hát persze. Csak az számít, hogy követi az álmait. Azt nem szeretném, ha lehetőség hiány fel kellene adnia azt, amit szeret, válaszolta Márkusz, és a szeme csillogott az érzelmektől. Megérdemli a világot, és én mindent megteszek, hogy ezt elérje. Mark szavai folyamatosan visszhangoztak Lukács fejében. Tudta, hogy vannak olyan képességei, amelyekkel segíthetne a műhelynek és új barátainak, de hogyan tehetné ezt anélkül, hogy felfedné valódi kilétét? Elhatározta, hogy tennie kell valamit, de a félelem, hogy lelepleződik a mágnás élete, és tönkreteszi a barátságot, amit épített, megbénította. Egy irletett pillanatában Lucasnak eszébe jutott Carlos, aki a családja kedvéért feladta művészi álmait. Kíváncsiságból megkérdezte, Carlos, miért döntöttél úgy, hogy otthagyod a művészetet, és itt dolgozol? Carlos nosztalgikus arckifejezéssel sóhajtott. Ez volt az, amit szerettem, de az életnek megvannak a maga kihívásai. Amikor megszületett a fiam, rájöttem, hogy a stabilitást kell előtérbe helyeznem. Egy nap, ki tudja, talán visszatérek a festészethez. Ez a történet mélyen megérintette Lucast. Úgy érezte, cselekednie kell, nem csak Carlos és Márkusz érdekében, hanem Anna miatt is, aki előtt fényes jövő állt, és minden lehetőséget megérdemel a világon. Mit tehetek önért? Kérdezte Lucas határozottan. Carlos és Márkusz egymásra néztek, meglepődve a kérdésen. Tudsz valamit a mechanikáról? Viccelődött nevetve Carlos. Nos, talán nem egészen, de segíthetek megszervezni a dolgokat. Van néhány ötletem, amivel optimalizálhatnánk a műhely munkáját, javasolta Lucas, miközben érezte, ahogy az adrenalin végig suhan az ereiben. Az nagyszerű lenne. Mire gondolsz? Így kérdezte Márkusz, és a szemében felcsillant a megoldás reménye. Lucas elmosolyodott, és könnyebbnek érezte magát. Csináljuk ezt együtt. Segíteni akarok neked elérni az álmaidat, még akkor is, ha még mindig nem tudom, hogyan fogjuk csinálni. Abban a pillanatban Lucas rájött, hogy valami nagyobb dologhoz kapcsolódik, mint ő maga. Felfedezte, hogy az igazi elégedettség abban rejlik, hogy részt vesz olyan emberek életében, akik az álmaikért küzdenek, és elhatározta, hogy segít abban, hogy ezek az álmok valóra váljanak. Lucas csodálattal és félelemmel vegyesen figyelte a műhelyben zajló eseményeket. A környezet, bár rusztikus és kaotikus volt, vibráló energiával lüktetett.
Az első napon még nehezen alkalmazkodott, de most, amikor rájött, hogy a műhelyben végzett munka nem csupán a megélhetés egyik módja, hanem egy olyan kötelék, amely az embereket a történeteik és kihívásaik körül egyesíti, kezdte úgy érezni, hogy része ennek a kis világnak. Másnap reggel, miután bemutatott néhány ötletet a műhely hatékonyságának javítására, Lucas nyugtalan volt. Leült a munkaasztalhoz, miközben a szerelők kíváncsi tekintettel gyűltek köré. Srácok, szeretnék néhány változtatást javasolni, amelyekkel hatékonyabban dolgozhatnánk, és talán még a nyereségünket is növelhetnénk, Év kezdte, és igyekezett magabiztosságot sugározni. Marcos, aki mindig is a legpragmatikusabb volt a csoportból, előrehajolt. Mire gondolsz, Lucas? Mindig nyitottak vagyunk a javaslatokra, de nem szabad elfelejtenünk, hogy nem minden működik úgy, mint papíron. Lucas mosolyogva válaszolt, én rájöttem, hogy a munkafolyamatot optimalizálni lehet. Például átszervezhetjük a szerszámok és alkatrészek elrendezését. Ez felgyorsítja a mindennapi munkánkat. Mi lenne, ha létrehoznánk egy ütemezési rendszert a szolgáltatásokhoz? Így jobban megtervezhetnénk az időnket, és elkerülhetnénk a túlterhelést a csúcsidőszakokban. Carlos, aki a háttérben állt, felemelte a kezét. Ennek van értelme. Néha sok időt vesztegetünk szerszámok keresésére vagy olyan alkatrészekre várva, amelyeket már meg kellett volna rendelnünk. A beszélgetés jól ment, és Lucas fokozatosan elnyerte a csoport bizalmát. Javasolta, hogy állítsanak fel egy hirdetőtáblát, ahová felírhatják a műhely igényeit, valamint egy naptárat a feladatokról. A teremben érezhető volt az energia, és Lucas melegséget érzett a mellkasában, amikor észrevette a csillogást új barátai szemében. A nap végére az eredmények kezdtek megmutatkozni. A Lucas által javasolt változtatásokat lelkesen hajtották végre. Marcos, aki most már sokkal nyugodtabb volt, ránézett a fiatal szerelőre, és azt mondta, te tényleg új szemléletet hoztál a műhelybe. Ritkán találni olyat, akit ennyire érdekel a csoport jóléte. Lucas meglepődött a bókon, én csak segíteni próbálok. Hiszek abban, hogy ha mindannyian együtt dolgozunk, le tudjuk győzni a nehézségeket. És szeretek itt lenni, veled. A nap másképp végződött, mint ahogy Lucas elképzelte volna. Úgy érezte, hogy valami nagyobb dolog része, egy csoporté, amelyet a kihívások és a remények egyesítettek. A szünetben, miközben kávét ittak és történeteket meséltek, Marcos kitárta a szívét azokról a nehézségekről, amelyekkel otthon szembesült. Néha úgy érzem, mintha egy tengernyi problémával küzdenék. Nem könnyű eltartani a családomat és megadni Anának mindazokat a lehetőségeket, amelyeket megérdemel, és vallotta be Marcos, miközben a padlóra nézett. Arról álmodik, hogy tanulni fog, de a valóság kemény. Figyelmesen hallgatva Luke rájött, milyen mély áldozatot hoz barátja nap mint nap. Megértem, Marcos. Gyakran nem vesszük észre, milyen kiváltságos helyzetben vagyunk, amíg nem látjuk mások küzdelmét. De hidd el, Ana elszántsága messzire vezethet. Marcos enyhén elmosolyodott, hálás volt Lucas szavaiért. Ő egy hihetetlen lány. Remélem, hogy beteljesíti az álmait. Tudod, néha elgondolkodom azon, hogy vajon eleget teszek-e. Megteszed a tőled telhető legjobbat. És ez több, mint elég, válaszolta Lucas, és meghatotta barátja sebezhetősége. Az élet apró győzelmekből áll minden lépés, amit megteszünk, bármilyen kicsi is, számít. Ahogy teltek a napok, Lucas egyre jobban belekeveredett Marcosba és Anába. Nem csak a műhelyben segített, hanem közeli baráttá is vált, olyas valakivé, akiben megbízhattak. A beszélgetések egyre mélyebbé és bensőségesebbé váltak, és Lucas kezdte megérteni az emberi kapcsolatok valódi értékét, amit korábbi, mértéktelen életében soha nem kapott meg. Tudod, Lucas, mondta Ana az egyik beszélgetésük során, apám mindig azt mondja, hogy a legfontosabb dolog az, hogy soha ne add fel az álmaidat. Még akkor sem, ha minden lehetetlennek tűnik. Lucas meghatódott,
amikor meghallotta az elszántságot a fiatal nő hangjában. És te, Anna, már is megteszed. Soha ne hagyd, hogy bárki is azt mondja neked, hogy az álmaid nem válhatnak valóra. Lucas minden egyes nappal egyre jobban kötődött új családjához, és egyre közelebb érezte magát hozzá. Rájött, hogy azzal, hogy segít a gépészeknek az álmaikért küzdeni, valójában saját magának segít megtalálni az élet igazi értelmét. A műhelyben feszült volt a hangulat. Az olaj és a benzin szaga keveredett az aggodalom nehéz levegőjével, amely a szerelők felett terjengett. Lucas Carvalho, aki addig az új családtagjának érezte magát, most olyan dilemmával kellett szembenéznie, amely mindenki sorsát megváltoztathatta. Aznap reggel egy barna boríték érkezett egy konglomerátum logójával ellátott alkatrészszállítmánnyal. Az íróasztalánál ülő marcosnak nem kellett sokáig várnia, hogy kinyissa a levelet, és amikor elolvasta a tartalmát, az arca a döbbenet és a kétségbeesés keverékétől eltorzult. Ez nem lehet igaz, motyogta Marcos, remegő kézzel tartva a levelet. Meg akarják venni a műhelyt. És olyan összeget ajánlanak, amit nem tudnak visszautasítani. Lucas, aki éppen egy csavarhúzót igazgatott Carlos mellett, felemelte a fejét, és közeledett, érezte, hogy a szíve hevesen ver. Mi folyik itt, Marcos? Kérdezte, és próbált nyugodt maradni. Marcos megfordult, aggódó arckifejezése most már nyilvánvaló volt. Ez az, Lucas. Oda tartotta a levelet Lucasnak, hogy elolvassa. Azt írják, hogy pénzügyi nehézségek miatt a műhelyt megvételre kínálják. Ha nem fogadjuk el, be kell zárnunk a kapuinkat. De mi van veled és Anával? Lucas megkérdezte, és a mellkasában gyötrelem terjengett. Látta, hogy egy rémálom árnyéka vetül a barátja életére. Nem tudom, Lucas. Anának tervei vannak, álmai. És én nem hagyhatom őt jövő nélkül. Marcos hangja remegett, és Lucas látta a fájdalmat a barátja szavaiban. Ha megveszik, valószínűleg mindenkit kirúgnak. A műhelyt bezárják, és a mi életünk is tönkre megy. Ez nem történhet meg. Tennünk kell valamit. Lucas elszántságot érzett, de néma kétségek kúztak az elméjébe. Tudta, hogy a javaslat mögött a saját konglomerátuma áll, a segíteni akarás vágya ütközött a félelemmel, hogy a kilétének felfedése mindent tönkre tesz. Bárcsak másképp lennének a dolgok, mondta Marcos, és a hangjában nyilvánvaló volt a csalódottság. Keményen dolgoztunk itt, és a végén minden így végződhet, egy hideg levélben. Carlos, aki odalépett, meghallotta a beszélgetést, és közbeszólt. Talán tehetnénk valamit. Egy rendezvényt, valamit, amivel pénzt gyűjthetnénk. Ki tudja, talán a közösség összefog, hogy segítsen nekünk? Lucas reményt érzett. Igen, ez működhet. Tarthatnánk egy nyílt napot, kedvezményes szolgáltatásokat kínálhatnánk, talán még egy jótékonysági ebédet is. A közösség szívesen támogatja a műhelyt. Talán össze tudnánk szedni, amire szükségünk van. Marcos Lucasra nézett, és a szemében felcsillant a remény csillogása. Tényleg azt hiszed, hogy ez működhet? Meg kell próbálnunk, válaszolta Lucas, és a hangjában olyan őszinteség sugárzott, amit ő maga is alig értett. Tudom, hogy együtt változtathatunk valamit. Miközben ők hárman ötleteket vitattak meg, Lucas küzdött saját lelkiismerete növekvő nyomása ellen. Képes lett volna megoldani a helyzetet, de a valódi kilétének felfedése tönkretehette volna az addig felépített bizalmat. Tépelődött a vágy között, hogy a vagyonát a műhely megmentésére fordítsa, és a félelem között, hogy ezzel elveszítené mindazt, amit barátság és tisztelet terén szerzett. Marcos még mindig reménykedve nézett Lucasra, és azt mondta, köszönjük, hogy mellettünk állsz, Lucas. Még ha nem is tudod, az itteni jelenléted már most is hatalmas változást jelent. Lucas elmosolyodott, de az öröm csak felszínes volt. Tudta, hogy az óra kettyeg, és hogy a műhely eladása gyorsan közeledik.
Ha nem talál megoldást, nem csak Marcos és Anna barátságát veszíti el, hanem a lehetőséget is, hogy igazán megértse, mit jelent teljes és tartalmas életet élni. A beszélgetés folytatásával Lucas tehát úgy érezte, hogy egy kritikus döntés súlya fog a vállára nehezedni, és hogy mindenki jövője tőle függ. Lucas a műhely egyik sarkában ült, és figyelte a körülötte zajló frenetikus mozgást. A fluoreszkáló fény enyhén pislákolt, visszatükröződött a polcokon rendezett szerszámokon. A zsír és a fém szaga lógott a levegőben, és olyan hitelesség érzetét keltette, amit a luxus életében nem érzett. Nehéz nap volt, és úgy tűnt, a szerelőkre nehezedő nyomás minden egyes perccel egyre csak fokozódott. Tudta, hogy valamit tenni kell, de hogyan fedhetné fel magát anélkül, hogy tönkretenné a velük kialakított barátságot. Miközben gondolkodott, a műhely ajtaja nyikorogva kinyílt, és Marcos lépett be rajta, nehézkes arccal. Oda sétált a padhoz, ahol Lucas ült, és csalódottan végig simított a haján. Lucas, beszélnünk kell, mondta remegő hangon. A helyzet kezd tarthatatlanná válni. A konglomerátumtól kapott levél nyugtalanná tesz. Lucas felegyenesedett a székében, és érezte, hogy a szíve hevesen ver. Hogy érted azt, hogy fenntarthatatlan? Próbált nyugodt maradni, de Marcos idegessége ragályos volt. Marcos felsóhajtott, tekintete a padlóra szegeződött. A számlák egyre csak gyűlnek, és a műhely bérleti díja is késik. Nem tudom, hogyan fogom eltartani a családomat, ha ennek az egésznek vége lesz. És na! Ő arról álmodik, hogy tanulni fog, de ha a műhely bezár, ez lehetetlen lesz. Ezek a szavak úgy ütötték meg Lucast, mintha gyomorszájon vágták volna. Eszébe jutott Anna, az álmokkal és reménnyel teli lány, akinek csillogott a szeme, amikor a jövőről beszélt. Nem hagyhatta, hogy tönkretegyék azt az életet, de mit tehetett volna anélkül, hogy felfedné a kilétét? Marcos, kezdte Lucas tétován, talán kitalálhatnánk néhány alternatívát. Gondoltál már egy adománygyűjtő rendezvényre? Valami, amiben a közösség is részt vesz. Marcos arca rövid időre felragyogott, de aztán arckifejezése ismét elkomorult. Jó ötlet, de hogyan fogjuk mindezt megszervezni? Nincs időnk, és az emberek már így is annyira elfoglaltak a saját életükkel. Tegyünk erőfeszítéseket. Neked ott vannak a kollégák a műhelyből, én pedig segíthetek a tervezésben. Lucas úgy érezte, hogy ez az a lehetőség, amire szüksége van, még akkor is, ha a valódi kiléte rejtve marad. Létrehozhatunk egy olyan eseményt, amely egyesíti a közösséget a műhely körül. Ha mindenki összefog, talán össze tudjuk gyűjteni, amire szükségünk van. Marcos habozott, de a szemében felcsillant a remény. Tényleg azt hiszed, hogy sikerülni fog? Nem akarom az elvárásokat mindenki vállára tenni, de... Én... Lucas meggyőződéssel mondta. A műhely itt mindenki életének része. Ha megmutatjuk a közösségnek a fontosságát, segíteni akarnak majd. Csak el kell hinni, hogy ez lehetséges. A beszélgetést Carlos szakította félbe, aki odalépett, és kihallgatta a beszélgetés egy részét. Mi folyik itt, srácok? Kíváncsinak, de egyben aggódónak is tűnt. Marcos gyorsan elmondta a helyzetet, és Carlos a maga pragmatikus módján elkezdte felvázolni az ötleteket. Mi lenne, ha szerveznénk egy veteránautós rendezvényt? Felhívhatnánk a város rajongóit. Talán egy versenyt. Lucas izgatott szágot érzett. Lehetnének díjak, felvonulás, sőt, még ételárusítás is. Valamit, ami minél több embert vonz. Mi van Anával? Marcos megkérdezte, és az aggodalom visszatért az arcára. Ő segíthet. Remekül ért a marketinghez és a közösségi médiához. Ha bevonjuk, nagy segítség lehet. Lucas bólintott, és csodálta Marcos elkötelezettségét, amikor a lányát említette. Ez egy kiváló ötlet.
hadd gondolkozzam el néhány részleten, aztán találkozhatunk vele. Ahogy ők hárman tovább vitatkoztak, Lucas a szorongás és az elszántság keverékét érezte. A műhelyre nehezedő nyomás valódi volt, és az idő fogytán volt. Tudta, hogy cselekednie kell, nem csak a műhely miatt, hanem mindazért, amit a tapasztalat megtanított neki az emberi kapcsolatok fontosságáról. Marcos küzdelme és Anna reménye most már a saját útjának része volt. És még a káosz közepette is úgy érezte, hogy élőbb, mint valaha. A nap már kezdett lenyugodni, narancsosra és rózsaszínűre színezve az eget, miközben a kis szerelőműhely pesgett az élettől. Az adománygyűjtő rendezvény hamarosan elkezdődött, és a közösség úgy mozgósított, aminek Lucas még soha nem volt tanúja. Odakint színes terítőkkel letakart asztalokat állítottak fel, és a házi készítésű ételek illata kezdte beárasztani a levegőt. Helyi zenészek hangszerelték hangszereiket, készen arra, hogy feldobják a bulit. Lucas, aki még mindig szerelőnek álcázta magát, aggodalom és remény keverékével figyelte az eseményeket. Tudta, hogy a műhelyben kritikus a helyzet, és hogy ez az esemény Marcos és Anna utolsó esélyét jelenti. Amikor meglátta Marcost, aki éppen a székek összeszerelésében segédkezett, Lucas odalépett hozzá. Minden készen áll, Marcos? Kérdezte Lucas, próbálva elrejteni a feszültséget a hangjában. Marcos elmosolyodott, bár a szeme elárulta, hogy aggódik. Mindjárt ott vagyunk, Lucas. A közösség tényleg összefogott. Nézd, hányan vannak már itt? Gesztussal mutatott a tömegre, amely kezdett kialakulni. És mi lesz Annával? Ideges a beszéd miatt, de készen áll Lucas bólintott, és emlékezett Anna szemének csillogására, amikor a tanulással kapcsolatos álmairól beszélt. Egyre inkább úgy érezte, egyre jobban kötődik hozzájuk, de a vállára nehezedő nyomás egyre csak nőtt. A szerelők és a közösség lakói közötti beszélgetés élénk volt, tele nevetéssel és közös történetekkel, és Lucas nem tudott nem meghatódni a bajtársiasságtól. Az esemény előre haladtával a levegőben lévő energia kézzelfoghatóvá vált. Anna egyszerű, de elegáns ruhába öltözve készült a rögtönzött színpadra. Lucas hidegrázást érzett a gyomrában. Eszébe jutottak azok az alkalmak, amikor Anna az álmairól beszélt, és a nyomás, amit a családja segítése miatt érzett. Minden rendben lesz, Lucas, mondta Carlos, aki közelebb jött, felismerve barátja aggodalmát. Anna erős lány. Meg fog robbanni. Lucas elmosolyodott, de a nyugtalanság még mindig emésztette. Figyelte, ahogy Anna mikrofonnal a kezében a színpadra lép, és a tömeg zaja alább hagyott, ahogy mindenki figyelt. Sziasztok, srácok! Kezdte Anna, a hangja kissé remegett. Köszönöm, hogy ma itt vagytok. Ez sokat jelent nekem. Mély levegőt vett, és megigazította a szemüvegét. Tudom, hogy a műhely a közösségünk szíve. Az apám és az összes itteni szerelő minden nap keményen dolgozik, és nem csak a megélhetésért teszik, hanem azért, hogy álmokat valósítsanak meg. Anna megállt, és Marcosra nézett, aki büszkén figyelte őt. Apám álma az, hogy tanulhassak, és jobb jövőm legyen. És ez a műhely teszi ezt lehetővé. Anna szavai visszhangoztak Lucas fejében, és érezte, hogy összeszorul a szíve. Csodálta a lány bátorságát, ahogyan olyan őszintén beszélt. A tömeg tapsolni kezdett, Anna pedig folytatta. Tudom, hogy mindannyian kihívásokkal nézünk szembe, de ha közösségként összefogunk, bármilyen akadályt le tudunk győzni. Kérem, segítsen nekünk, hogy a műhely nyitva maradjon. Befejezte, és a taps felerősödött, mint a remény hulláma. Lucas érezte, hogy a szeme megtelt könnyel. Rájött, hogy ez volt a lényege annak az életnek, amit elvesztett. Ahogy a zene megszólalt, kicsit eltávolodott a színpadtól, és megpróbálta magába szívni mindazt, amit az imént hallott. A rendezvény folytatódott, ételsztandokkal, termékértékesítéssel és sok mosollyal. Lucas figyelte, ahogy a szerelők interakcióba lépnek a közösség tagjaival, nevetve és történeteket mesélve.
Belül azonban egyre nyugtalanabbnak érezte magát. Az adománygyűjtés sikeres volt. Igen, de tudta, hogy ez nem elég. A műhely elvesztésének lehetősége még mindig árnyékként lebegett felettük, emlékeztetve őket az élet törékenységére. Az este előre haladtával Lucas odalépett Marcoshoz, aki néhány vendéggel beszélgetett. Látta barátja szemében a reményt, de az aggodalmat is. Marcos, ez az egész hihetetlen, de, kezdte Lucas tétován. Nem akarta elvenni az örömöt a pillanatból, de úgy érezte, őszintének kell lennie. Tudom, ez. Én is érzem. De hinnünk kell benne. A közösség okkal van itt, és most nem adhatjuk fel, válaszolta Marcos, elszántság csillogott a szemében. Lucas bólintott, de nem tudott szabadulni az érzéstől, hogy az idő fogytán van. Eszébe jutott Anna beszéde és szenvedélye, és saját szerencséjének súlya kezdett teherré válni. Az éjszaka tele volt ígéretekkel, de tudta, hogy cselekednie kell, méghozzá hamarosan. Lucas a műhely falának támaszkodva figyelte a szerelők eszeveszett mozgását. Az olaj és a fém illata még új volt számára, de már is váratlan kényelemmel töltötte el. Nem tudta kiverni a fejéből, amit az előző eseményen hallott Tanától. A reménytől és elszántságtól duzzadó, vibráló hangja visszhangzott a fejében. Csak egy esélyt akarok, hogy valami nagyot csinálhassak, valamit, ami megváltoztathatja az életemet, így mondta. A szavai villámcsapásként érték, és felébredt benne a cselekvés sürgető kényszere. Odasétált az egyik munkaasztalhoz, ahol Marcos éppen egy motorelkatrészt igazított. A barátja homlokán lecsorgott az izzadtság, és Lucas érezte, hogy összeszorul a szíve, amikor látta az arcán a feszültséget. Szia, Marcos, kezdte Lucas, a hangja kissé remegett. Gondolkodtál már azon, hogyan menthetnénk meg egyszer és mindenkorra a műhelyt? Marcos egy pillanatra megállt, és felnézett a munkájából. Lucas, én nem is tudom. Megtesszük, amit tudunk, de úgy tűnik, minden ellenünk van. Minden nap egy küzdelem, és én csak egy jobb jövőt akarok biztosítani Anának. Marcos csalódottsága érezhető volt, és Lucas bűntudatot érzett, amiért ott volt, és elrejtette valódi kilétét. Nem vagy egyedül, tudod, így mondta Lucas, és megpróbált egy kis vigaszt nyújtani. A közösség összefogott a rendezvényen, és ez azt bizonyítja, hogy az emberek törődnek veled. Talán van rá mód. Tétovázott, eszébe jutott, hogy mi forog kockán. A valódi személyazonosságának felfedése tönkretehetett volna mindent, amit a szerelőkkel felépített, de a gondolat, hogy Marcost és Anát kiszolgáltatva hagyja a konglomerátumnak, gyötörte. Csak nem tudom, hogy ez elég lesz-e, válaszolta Marcos halkan. Mi van, ha nem tudjuk időben összeszedni a pénzt? Nem hagyhatom Anaté jövő nélkül. Ezek a szavak úgy vágtak Lucasba, mint a kés. Tudta, hogy a barátjára nehezedő nyomás túl nagy volt. Lucas gondolataiba merülve bámulta a padlót. Eszébe jutott Anna álmodozó tekintete, amikor a tanulmányairól beszélt, arról, hogy mi akar lenni. Mi lenne, ha azt mondanám, hogy talán többet tudnék segíteni neked, mint amennyit gondolsz? Mondta végül Lucas, a hangja határozottabbá vált. Marcos zavartan ráncolta a homlokát. Hogy érted ezt? Én van néhány képességem, ami hasznos lehet. Segíthetnék valami nagyobbat tervezni, egy olyan eseményt, ami még több embert és erőforrást hozna ide. De... Lucas mély levegőt vett, a szíve hevesen vert. De valamit el kell mondanom neked. Marcos feszülten figyelte, és Lucas érezte, hogy közeledik a kinyilatkoztatás pillanata. Nem csak szerelő vagyok. Az én életem nagyon különbözik a tiédétől. Gazdag helyről származom, és amit te és a többiek itt csináltok, azt én még sosem ismertem igazán. És látom, milyen keményen harcolsz. Látom, milyen erős vagy. Marcos meglepetéssel és gyanakvással vegyesen nézett rá. Lucas, mit akarsz mondani nekem? Még egyszer habozott,
érezte az igazság súlyát a hátán. Azért vagyok itt, mert meg akartam érteni az életedet, mert én is elveszett voltam. De most már látom, hogy őszintének kell lennem. Ami nekem van, ami neked és a többieknek nincs, az egy vagyon, ami segíthetne. És hajlandó vagyok arra használni, hogy megmentsem a műhelyt és Anna jövőjét. End. Márkós csak bámult rá, a hitetlenkedés arckifejezésébe némi reménykedés vegyült. Komolyan mondod? Te tényleg az vagy, akinek mondod magad? Lucas bólintott, a hangja megtört. Igen, és megértem, ha dühös vagy elárulva érzed magad. De nem akarom, hogy lemaradj erről. Nem akarom, hogy Anna elveszítse az esélyt, hogy az legyen, aki lenni akar. A köztük lévő feszültség tapintható volt, és Lucas visszatartotta a lélegzetét, várva Márkós reakcióját. Ez mindent megváltoztat, motyogta végül Márkós, a hangja szinte alig hallhatóan. Tényleg ezt akarod csinálni? Akarom, válaszolta Lucas, és egyre nagyobb lett benne az elszántság. És ha hagyod, mindent megteszek, ami tőlem telik, hogy segítsek. Márkós egy rövid pillanatra lehúnyta a szemét, mintha magába szívta volna a kinyilatkoztatás nagyságát. Aztán lassan tétova mosoly kezdett kialakulni az ajkán. Ha tényleg készen állsz rá, akkor talán, csak talán, van fény az alagút végén. Lucas megkönnyebbülést érzett szorongással vegyítve. Tudta, hogy hosszú út áll előtte, de végre úgy érezte, készen áll szembenézni az igazsággal, nem csak a műhelyről, hanem önmagáról is. Lucas a műhely hátsó részében egy rögtönzött kunyhóban ült, körülötte az olaj és a fém ismerős szaga. A távoli motorbeállítások hangja és a dolgozó szerelők hangja otthon éreztette vele, de a mellkasában elviselhetetlen volt a nyomás. Tudta, hogy el kell mondania Marcosnak és a többieknek az igazságot, de a félelem attól, hogy mit okozhat ez a felfedezés, megbénította. Miközben a szerelők befejezték a napi munkát, Lucas figyelte Marcost, aki távozni készült. Arcán látszott a kétségbeesés és a felelősség súlya. A lánya miatti aggodalom és a műhely nyitva tartásáért folytatott állandó küzdelem kimerítette. Lucas mély levegőt vett, küzdött a feszültséggel, amely végig kísérte. Ebben a pillanatban Mark belépett a szobába, és fáradt tekintete találkozott Luke-val. Mi a helyzet, barátom? Távolinak tűnsz, mondta, őszinte aggodalommal a hangjában. Én gondolkodom mindezen, válaszolta Lucas, és a környező műhely felé mutatott. Arról, hogy a dolgok másképp is alakulhatnának. Arról, hogyan segíthetnék többet. Márkós a homlokát ráncolta. Már így is sokat segítettél nekünk, Lucas. Az ötleteid tényleg sokat segítettek. De úgy érzem, van még valami, amit nem mondasz el nekem. Lucas tétovázott, a szíve hevesen vert. Éppen be akarta vallani, hogy valójában ő a tulajdonosa annak a garázsnak, ugyanannak a garázsnak, amelyik árverésre kerül, amelyik véget vethet Márkós és Anna álmainak. Márkós, el kell mondanom neked valamit, valami fontosat magamról. Menj csak, testvér! Tudod, hogy bízhatsz bennem, bátorított Márkós, bátorító arckifejezéssel. Nem az vagyok, akinek gondolsz. Valójában én. Lucas Carvalho vagyok. Annak a cégnek a tulajdonosa, amelyik meg akarja vásárolni ezt a műhelyt. Az ezt követő csend szinte elviselhetetlen volt. Márkós mintha megbénult volna, Luke szavai súlyként lógtak a levegőben. Mi? Sikerült végül motyognia, arcára zavarodott szág és hitetlenkedés ült ki. Ugye csak viccelsz? Ez nem lehet igaz. Nem, ez igaz. Azért jöttem ide, hogy megértsem az életet a buborékomon kívül, és szerelőnek álcáztam magam. Nem akartam, hogy megtudjátok, ki vagyok valójában, mert tanulni akartam, részese akartam lenni ennek a világnak, magyarázta Lucas, és a hangja időnként megingott. De az igazság az, hogy nem hagyhatom, hogy ez az eladás megtörténjen.
Nem hagyhatom, hogy te és Anna elveszítsétek a műhelyt. Márkusz hitetlenkedés és düh keverékével rázta a fejét. Itt voltál, játszottad ezt az egész játékot velem és a többiekkel, és most azt mondod, hogy a cég tulajdonosa az, aki mindent el akar venni tőlünk? Hogyan bízhatnék benned, Lucas? Megértem a haragodat. Most nem vagyok méltó a bizalmadra, de hidd el, soha nem akartam, hogy ez történjen. Láttam, hogy te és a barátaid mit csináltok minden nap. Láttam a küzdelmeiteket, a reményeiteket. És ez rádöbbentett, hogy hazugságban élek, válaszolta Lucas, és a hangja egyre határozottabbá vált. Elszakadtam attól, ami igazán számít. Segíteni akarok neked. Tényleg segíteni akarok. Márkusz keresztbe fonta a karját, még mindig gyanakodva. És honnan tudjam, hogy nem csak megpróbálod megváltani magad? Hogy ez nem csak egy újabb szeszélye valakinek, aki nem tudja, milyen az, ha valaki harcol valamiért? Mert hajlandó vagyok feláldozni magam azért, ami helyes. Nem akarom, hogy vége legyen ennek a műhelynek. Láttam, mit tettél a lányodért, a barátaidért. Azt akarom, hogy legyen jövőd. Nem akarom, hogy megtörténjen az eladás, jelentette ki Lucas, és a tekintetén látszott az őszinteség. Hosszú hallgatás után Márkusz végül megszólalt, a hangja most már halkabb volt. Ez sok mindent kell feldolgoznom, Lucas. Nekem időre van szükségem. Nem tudom, mit gondoljak. Lucas bólintott, felismerve a helyzet súlyosságát. Megértem. Csak szeretném, ha tudnád, hogy itt vagyok, és kész vagyok segíteni, amiben csak tudok. És hogy bárhogy is döntesz, én nagyon csodálom, amit itt csinálsz. A köztük lévő feszültség még mindig ott lógott a levegőben, de egy új megértés, egy nyitott ajtó egy bizonytalan jövő felé. Lucas tudta, hogy az igazság most Márkusz kezében van, és ami ezután történik, az mindent megváltoztathat. Lucas ideges volt, de eltökélt. Tudta, hogy ha felfedné valódi kilétét, az mindent megváltoztatna, de nem élhetett tovább hazugságban. Feszült volt a levegő a műhelyben, ahogy felkészült arra, hogy megtegye a javaslatot, amely reményei szerint megváltoztathatja az ott lévők sorsát. Úgy döntött, hogy ahelyett, hogy csak szemlélője lenne Márkusz és Anna életének, aktív részese akar lenni a történetüknek. Lucas összeszedte a bátorságát, és Marcoshoz és a szerelőkhöz fordult, akik még mindig feldolgozták a hírt, hogy ki is ő valójában. Srácok, kezdte, kissé remegő hangon, nem akarom, hogy ezt árulásnak vegyétek. Elveszett voltam, és az, hogy idejöttem, ebbe a műhelybe, volt az egyetlen dolog, amitől újra élőnek éreztem magam. Mark tágra nyílt szemmel odahúzott egy széket, és leült, a többiek pedig követték őt, és kört alkottak Luke körül. Megértjük, Lucas. Amit az elmúlt hónapokban tettél értünk, a csapat részévé váltál. De most mi lesz? Mit fogsz kezdeni mindezzel? Lucas mély levegőt vett. Nem akarom, hogy eladják a műhelyt. Meg akarom venni. A szavak visszhangoztak a szobában, és nehéz csend következett. A vagyonomat arra fogom fordítani, hogy a műhely azok kezében maradjon, akiknek valóban fontos. És ez te vagy. Carlos, aki addig hallgatott, felemelte a kezét. De honnan tudod biztosan, hogy ez működni fog? Mi van, ha a konglomerátumod úgy dönt, hogy nem adja el? Lucas elmosolyodott. Nincs más választásuk. Szembe fogok szállni velük. Felhasználom a befolyásomat, hogy a műhely itt maradjon, veled. Senki más nem fogja eldönteni, mi legyen a munkahelyünkkel. Márkusz megrázta a fejét, még mindig sokkos állapotban. Ez hihetetlen, Lucas. De mi van, ha nem fogadják el? Mi van, ha mindent elveszítesz? Nem érdekel, válaszolta Lucas, és elszántsága egyre nőtt. Amit itt tanultam, az értékesebb, mint bármilyen pénzösszeg. Nem hagyhatom,
hogy a harcot hiába való legyen. És ami még fontosabb, nem hagyhatom, hogy Anna feladja az álmait. A csoport mormogni kezdett egymás között, és Lucas ötlete kezdett megfogalmazódni a fejükben. A bajtársiasság, amelyet az elmúlt hónapok során kialakítottak, most erősebbnek tűnt, mint valaha. Anna, aki a szoba sarkából feszülten figyelt, felállt. Hiszek benned, Lucas. Ha te hajlandó vagy harcolni értünk, akkor nekünk is harcolnunk kell magunkért. A műhely energiája megváltozott. Az egykor a jövőért aggódó munkások csoportja most egy közös célt kitűző, egységes csapattá vált. Csináljuk együtt, mondta Carlos, és a remény csillogott a szemében. Ha van egy tervünk, akkor meg tudjuk valósítani. A döntés meghozatalával Lucas könnyebbnek érezte magát, mint valaha. Úgy tűnt, hogy a súly, amit eddig a vállán cipelt, eltűnt. Tudta, hogy a harcnak még nincs vége, de most már világos célja volt, és barátai voltak mellette. Az ezt követő napokban Lucas fáradhatatlanul dolgozott a műhely megvásárlására vonatkozó ajánlat előkészítésén. Dokumentumokat gyűjtött össze, kapcsolatokat épített ki, és felkészült arra, hogy szembenézzen a konglomerátum vezetőivel. Minden egyes lépés közelebb vitte őt nem csak a pénzügyi célhoz, hanem ahhoz az otthonhoz is, amelyet a műhelyben talált. Végül elérkezett a nagy nap. Lucas ideges volt, de Marcos és a többi szerelő jelenléte bátorította. Amikor belépett a tárgyalóterembe, látta, hogy barátai szemében ismerős arcok tükröződnek. Összefogtak, hogy támogassák Lucast, és ez megadta neki a szükséges erőt. A tárgyalás intenzív és kihívásokkal teli volt, de Lucas szenvedélye és elszántsága tagadhatatlan volt. Beszélt a műhely fontosságáról a közösség számára, a tőle függő életekről és az örökségről, amelyet együtt építettek. Amikor végül megtette az ajánlatot, a vezetők haboztak, de Lucas elszántsága és a csapat szolidaritása meggyőző volt. A megbeszélés végén Lucas széles mosollyal az arcán hagyta el a termet. Megcsinálta. A műhely most már hivatalosan is az övé volt, és új tulajdonosként az első dolga az volt, hogy összehívja az összes szerelőt, és megünnepelje az elért eredményt. Az ünnepség tele volt nevetéssel, ölelésekkel és egy jobb jövő ígéretével. Anna izgatottan egy levelet tartott a kezében. Megkaptam. Felvettek a főiskolára. Kiáltott fel, boldogság könnyei csillogtak a műhely fényében. Lucas mosolyogva lépett oda hozzá, ez hihetetlen, Anna. Megérdemled mindezt, és még annál is többet. Ahogy a parti folytatódott, Lucas a műhelyt nézte, amely most élénkebbnek és reményteljesebbnek tűnt, mint valaha. Rájött, hogy nem csak egy vállalkozást mentett meg, hanem célt és családot is talált. Elégedett mosollyal tudta, hogy ez csak egy új utazás kezdete, egy olyan utazásé, amely új kihívásokat és kalandokat hoz, de mindenekelőtt azt a bizonyosságot, hogy soha többé nem lesz egyedül.